A visszapillantó tükörök 5 másodpercenkénti használata szavatolja a hátsó látótér biztosítását. A kezek szimmetrikusan a kormány felső felében vannak, az óra számlapját tekintve 10 óránál, illetve 2 óránál. Az egyenes vonal mentén való vezetésnél a járművet a sáv közepére soroljuk. Amennyiben elhagyjuk a járművet, a kéziféket fel kell húzni. Kontakt rátevésekor minden visszajelző égni fog egy pár másodpercig, utána kialusznak. Égve marad a töltés, illetve az olajnyomás hiánya visszajelző. Ezek is kialusznak, miután a motor beindul. Az önindító nem működhet többet 5 másodpercnél. Kulcsolás előtt be kell nyomni tövig a kuplungpedált. A kuplungpedál benyomása hirtelen és teljes. Kiengedése finom, úgy, hogy a sarok fent van a levegőben. A jobb láb felváltva hat a fékre, illetve a gázra. Nyomásuk finom, elengedésük hirtelen is lehet. Menet közben a váltókar kezelése előtt be kell nyomni teljesen a kuplungpedált, utána kezelni kell a váltókart, majd finoman ki kell engedni a kuplungot. A besorolás jelzése helységekben 50 méterrel azelőtt történik, helységeken kívül 100 méterrel azelőtt. Egyenes vonal mentén való vezetéskor a tekintet előre és kissé jobbra van fordítva. Manőverek végrehajtása közben a látómező bővítését úgy érjük el, hogy a fejünket jobbra és balra fordítjuk.